Sziasztok! Ahogy tudjátok, mielőtt a lányom elment volna, vettünk egy ilyen felfújhatós kajakot, és a mai nap úgy döntöttem, hogy megint kijövök ide a tóhoz, egyet kajakozni egyedül is, hogy lássuk, hogy amikor egyedül vagy, hogy működik ez a kajak, mivel sokan azt mondták, hogy nem megy egyenesen, hanem mentővet is raktunk, hogy ha ne talán balesetér, akkor ki tudjanak menteni. Ugye a biztonság az mindennél fontosabb. Hogy ki nem talál az ember. Mentő övbe középre beleszorítottam, de nem igazán a legjobb. Szél fordít is oldalra. És ahogy láttam, a szél is onnan fúj, és fújja a hullámokat errefele. Úgyhogy kicsit még elmegyünk itt ez a sziklás fal mellett, és akkor kimegyünk egy kicsit oda a szelesebb részre, lássuk, hogy mennyire fog fújni. Mindenki megmondja, hogy bolond vagyok. Hát lehet. Van benne valami. Mesterséges tó. A katonaság építette azért, hogy a környező falvakat, városokat védje az árvizek ellen. De azóta egy igazi szabadidő park lett. Itten van strandrész is, nagyon sok ilyen kisebb hajó, beengedő rész van. Azon kívül van egy kis kikötő, marina, és a környező városokból ide jönnek ki. Hát ugye az idő is nem olyan jó, nem sokan vannak, de általában nagyon sokan szoktak lenni. Ezt a tavat a hajósok nem igazán szeretik, mert nagyon sok ilyen fa, rönk van benne. Hát ugye amikor eldugták ezt a kis folyót itten, akkor felvett a víz mindent körülötte, és azok a fák még mindig állnak a lábukon, mint a gyilkos tóba, a erdébe. De a halászok annál jobban szeretik, mert a halállomány az sokkal gazdagabb, mint egy másik tó, amelyikben nincsenek ilyen fák. A mai nap úgy néz ki, hogy nem lesz szép naplementénk, de
remélem tetszett ez a kis kaland, a legközelebbi viszontlátásra. Sziasztok!